Modern, biztonságos, kíméletes és profi. Legyen füle mindig tiszta és egészséges. Az Ear Wizarddel. A felgyülemlett fülzsír fájdalmat okozhat, gyengítheti a hallást, sőt fertőzéshez vezethet. Sokan még mindig fültisztító pálcikát használnak, holott az orvosok, sőt maguk a gyártók is figyelmeztetnek, hogy ne tegyék, mert a pálcikával sérülést is okozhatnak, ráadásul egyszerűen csak bejjebb tolják a fülzsírt. A fültisztító pálcika közel egy évszázada ugyanolyan, viszont mi most újraalkottuk, hogy végre biztonságos és sokkal hatékonyabb legyen. Bemutatjuk az Ear Wizardet, a forradalmian új fültisztítót, amit bárki biztonságosan és kényelmesen használhat. Csak helyezze a fülébe, forgassa meg és finoman távolítsa el a fülzsírt. Ilyen egyszerű. A hagyományos pálcikák csak bejjebb tolják a fülzsírt és a szennyeződéseket, ami így felgyűlik és fertőzéshez, halláskárosodáshoz vezethet. Sőt, a dobhártyát is beszakíthatják. Ám az Ear Wizardet úgy alakították ki, hogy csak a megfelelő távolságig hatolhasson a fülbe, és akár egy fordulattal összeszedje a fülzsírt, anélkül, hogy sérülést okozna. A fülben lévő szövetek puhák és érzékenyek. A hagyományos fültisztító túl kemény, nem illeszkedik jól a hallójárathoz, ezért kidörzsölheti azt, és ez krónikus viszketéshez vezet. Az Ear Wizard sokkal jobb, mert a puha szilikonfejet úgy tervezték meg, hogy összegyűjtse a fülzsírt, és csak biztonságos távolságig csúsztathassuk a fülben. Az Ear Wizard puha és rugalmas tisztítófejével kíméletesen és gyorsan eltüntetheti a fülzsírt, anélkül, hogy fájdalmat vagy sérülést okozna. Mivel szilikonból készült, lemosható és újrahasználható, így többé nem kell fültisztító pálcikákra költenie. Nagyon jó, tetszik? Nagyon puha. Nem hittem, hogy ilyen kellemes. A legfontosabb különbség itt látható. Ez a biztonságos szilikon spiráltisztítófej, ami egy egyszerű csavarással eltünteti a fülzsírt. Lássuk, hogyan működik. Képzeljék el, hogy ez a cső a külső hallójárat, és a benne lévő anyag a fülzsír. Ha megpróbáljuk kitisztítani egy pálcikával, csak összenyomjuk, és bejjebb toljuk a fülzsírt, ami fertőzéshez és halláskárosodáshoz vezethet. Az Ear Wizard segítségével viszont a fülzsír egy egyszerű csavarással eltávolítható. Ilyen egyszerű. Minden bizonnyal ez a legbiztonságosabb módja, hogy a család bármely tagja gyorsan és kíméletesen megtisztítsa a fülét. Különösen hasznos lehet az idősebbeknek, akik kezdettalán már nehézkesebben mozog. A pálcika használata számukra veszélyesebb lehet. Viszont az Ear Wizard puha és rugalmas feje meggátolja, hogy esetleg sérülést okozzanak a fülben. A fültisztító pálcikák rugalmatlanok. Nézzék, ez a pálcika mennyire belemélyed a léggömbbe. Így akár a dobhártyát is képes beszakítani. Viszont az Ear Wizard spirális tisztítófeje puha, rugalmas szilikonból készült. Nézzék, meghajlik, és alig nyomódik be a léggömbbe. Emellett a tisztítófejek eltérő színűek, így könnyű megkülönböztetni őket. Csak betettem az Ear Wizardet a fülembe. Finoman elfordítottam, és teljesen megdöbbentem az eredménytől. Ki hitte volna, hogy öregkorunkra elkezdjük másképp tisztítani a fülünket? Az Ear Wizardnek köszönhetően. Ezentúl nem kell pálcika, nem kell fülgyertya, ráadásul a férjem ismét jól hall. Mindenkinek van egy színes tisztítófeje, így egyszerű megkülönböztetni. A szilikonfejet könnyű használni, rugalmas és kellemes. Puha, ezért kíméletes, és azonnal kiemeli a fülzsírt. Az Ear Wizard puha szilikonfejével sokkal könnyebben kitisztíthatom a fülét, mint korábban a pálcikákkal. Így van. Talán eddig önök sem tudták, hogy a fülben érzett viszkető érzést baktériumok is okozhatják, talán épp a pálcikák miatt keletkezett horzsolások helyén. Bár a végükön pamutvatta van, a felületük kemény, így felsérthetik a hallójárat érzékeny belsejét. Az Ear Wizard tisztítófeje rendkívül puha és rugalmas szilikonból készült. Úgy fejlesztették ki, hogy a felülete ne dörzsöljön. Ráadásul miközben elfordítjuk, alig ér a hallójárat falához, így megelőzhető, hogy kárt tegyen az érzékeny szövetben. Nagyon jó, és úgy érzem, hatásos. Bemutatjuk az Ear Wizardet. Ez egy puha, higiénikus és újrahasználható tisztítófej, amivel hatékonyan, biztonságosan és kényelmesen tisztíthatja meg fülét. Hogy mi a titka? A hagyományos pálcikák gyakran csak bejjebb tolják a fülzsírt, ami így összegyűlve halláskárosodáshoz vezethet. Sőt, a pálcikák akár a dobhártyában is kárt tehetnek. Ezzel szemben az Ear Wizard kíméletes és könnyű használni. Csak helyezze a fülébe, fordítsa el és finoman távolítsa el a fülzsírt. Az anyukák is biztonsággal használhatják gyermekük fülének tisztításához. Sőt, gazdaságos választás, hiszen a szilikonfej mosható, így bármikor higiénikusan újrahasználható. Mivel a tisztítófejek különböző színűek, mindenkinek lehet egy sajátja, így az egész család használhatja.